Üdvözlök mindenkit a mai videóba. Ma utazunk. Én vagyok most a producer, vagy mi? Az operatőr. És mindjárt megmutatom nektek a hegyet. Bersecre megyünk. És Robái áruért, és kirándulunk egyet, majd levlogoljuk nektek. Puszi! A kamera, igen. A 648 méter, ha jól tudom. Jó lenne fölmenni, csak Tamásnak az autója az nem biztos, hogy megbírja. Ez megbírná, de viszont utánfutónk van. Na, megérkeztünk. Itt hát még ilyen kis laza, ott van most előttünk a Verseci hegy. Úgyhogy apa ma a sofőr, én nyugdíjba vonultam, úgyhogy van utánfutónk is, illetve ott jön mögöttünk a kollega is. Van kis toki-voki, mindjárt meg is mutatom. Nézzétek, nagyon kis cuki, és ebben tudunk kommunikálni. Ez ilyen baby toki-voki. Van többfajta keret, nagyon sok a választék, pörgetőgépek, kisebbek, és ez brutálisan nagy, ebbe azt hiszem 12 fér. Ez a kicsi kereteknek, ez a nagy kereteknek. Szóval be lesznek vágva a kaják, és annyi a lényeg, hogy... Szóval megérkezett a kaja, ez ilyen pulyka, brokkoli és grillezett zöldségek. Club for specialitás, valamilyen pizza, nem tudom mi a neve. Pasta, szintén Club for specialitás, és göngyöl csirke. Az enyémből ennyi maradt, ami van cukini, brokkoli, hát erről brokkoliról inkább ne is beszéljünk. Ja, itt, amint látjátok, kicsit odaégett a hús, kicsit. A tészta az elfogyott, azt nem is lehet elrontani, gondolom én. Ugyanúgy égett maradványok, illetve a pizza is elfogyott. Hát, illetve kaptunk ilyet, ennek is a fele széle oda volt égetve. Na és annyi a lényeg, hogy amúgy mi itt többször is ettünk, jó kajákat ettünk, finomak voltak, most meg rettent nagy volt a csalódás, de próbáljátok ki ti is, aztán a kommentben írjátok le, hogy nektek itt mi vált be, mi az, ami úgymond megéri, hogy itt veszi, vagy hogy most miért történt ez, hogy egy csevapot odaégettek, de kívülről, szóval, hogy belülről viszont konkrétan nyárs volt. Most fizettünk, megyünk el, 10.300 valamennyit fizettünk, 6-an ettünk, ittunk ugyebár, nem tudom, én becsén 100-szor a jobb helyek is ettem, már itt is eddig jó volt, ez most nagyon nagy csalódás volt, de hát van, hogy néha ez így megesik, de jó van, majd meglássuk a jövőben, hogyha jövünk, akkor hogy milyen lesz itt a kínálat. A többit majd apa befejezi. Én mára voltam így a vloggerotok. Köszönöm, hogy velünk tartottatok. További szép napot nektek. Sziasztok! És igazából ennyi is ez a mai napunk. Majd apa még lehet, hogy elbúcsúzik, vagy még beköszön, nem tudom, meglássuk még mi lesz a videó vége. Én voltam mára az úgymond vloggerotok, köszönöm, hogy velünk tartottatok, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Hello, hello.